Fiúk, lányok, itt vagyunk Borsodban, a Keszthelytani Tájvédelmi Körzetnél. Az egyik irányban található a Szamárháti tanya, illetve itt tőlem jobbra látható egy gát, ami a Sajó mellett halad végig, aztán később már a Tisza mellett fog haladni. Ezen a gáton fogunk most elindulni, és teszünk egy jó kis őszi bringás túrát. Van egy kis szelünk, ami nehezíti majd a dolgot, de reméljük, hogy azért nem vészesen, úgyhogy ebben a szeles időben nekivágunk, és lesznek meglepetések is az utasnál. A gáton a Takta torkolatától délkelet felé haladva jobb oldalon a Sajó melletti ártéri erdőt látjuk, míg balra végig legelők és szántóföldek terülnek el. A helyiek ezt körgátnak is nevezik, ugyanis az odalent lévő tanyákat és területeket védi meg, gyakorlatilag minden irányból, a környéken lévő megannyi folyótól, pataktól és csatornától az áradások idején. Közvetlenül a folyópartra szinte mindenhol csak a sűrű ártéri erdőn keresztül juthatnánk le, kivéve egyetlen tisztást, amit a környékbeliek bakraknak neveznek. Ez körülbelül 3 kilométerre van a Szamárháti kereszteződéstől, ahonnan indultunk, és itt egy betonozott lépcső vezet le egészen a vízig, a Sajóhoz. Szlovákiából indul és Magyarországon ér vége, 223 kilométer hosszú. Ez a folyó utolsó szakasza, mely során nagy, olykor 180 fokos kanyarokat rajzolva éri el a Tiszát. Rövid pihenő után biciklire pattanva elbúcsúzunk a kis folyómenti tisztástól és a Sajótól, ami aztán továbbra is titokzatosan az erdősáv mögött folyik majd tovább. Közben a gát másik oldalán változatos tájakban gyönyörködhetünk, míg egy újabb 4 kilométeres szakasz után elérkezünk az Inérháti főcsatorna melletti tanyavilághoz. Itt a gát mentén haladva a Tisza torkolat felé egyszer csak ilyen kis tanyákat találunk a gát túloldalán. Így az egyik oldalon a folyó folyik el, ez még mindig a Sajó, és a másik oldalon pedig ilyen kis tanyák vannak, és itt ugye hát a tájvédelmi körzetben, de laknak emberek. Ahogy elhagyjuk ezeket a kis házakat, körülbelül 700 méterre egy éles kanyar vár minket a gáton. Ez lesz a legnagyobb, szabályosan 90 fokos kanyar, ami majd azt jelzi, hogy bizony elérkeztünk a Tiszához. A gátmenti erdősáv íve is ezt mutatja már a távolban. És bár nincsen jelölt út, egy viszonylag titkos ösvényen innen könnyen megközelíthetjük azt a pontot, ahol a Sajó a Tiszába ömlik, és az erdőn keresztül lejuthatunk a torkolathoz. Nehéz terepet most így az esős napok után. Kicsit sáros az egész út, és az autó nyomvonalakban, ilyen kis gödrölcskékben megállt a víz kocsolyaszerűen, hogy egy kicsit para, de reméljük, hogy jót fogunk látni. Turista jelzések híján a megérzéseinkre hagyatkozva próbáljuk megtalálni a folyópartot. Oké, ezt megérkeztünk. Ezért már lát valamit. Ez most egy új hely. Ezt is most látjuk először mi is. Ezt a pontot talán a környékbeliek se nagyon ismerik, pedig nagyon szép kilátás nyílik a hatalmas Tiszára, miközben a kis domb másik oldalán a Sajó vize folyik bele. A szeles idő kicsit felkorbácsolja a folyó felszínét, és a Tisza kifejezetten vad folyó benyomását kelti. Ám jó látni az érintetlen természetes partszakaszokat végig a víz mentén. A torkolattól körülbelül 7 kilométerre fogunk átkelni a folyón, úgyhogy kis biciklis túránk leghosszabb egybefüggő szakasza következik, végig nyílegyenesen a gát tetején. Közben a töltés bal oldalán egyre jobban rálátunk az egész sík területre, a tájvédelmi körzetre, a szántóföldekre és a távolban a körgát melletti ártéri erdőkre. Ám az időnként akár 50-70 km/h szél igencsak megnehezíti a dolgunkat, főleg, hogy ezen az egyenes szakaszon végig szemből fúj. Teljesen vízszintes úton időnként olyan érzés, mintha hegymenetben tekernénk, de végül sikerül elküzdenünk magunkat a gátszakasz végére. Ez az első országút kereszteződésünk, Keszthelytani Tájvédelmi Körzetből elindulva, és most jobbra ismét lemegyünk a Tiszához,
ahol egy nem mindennapi hidat fogunk látni, ami Tisza-Dobra vezet. Elhaladunk a megyehatárt jelző táblák mellett, majd a folyómeder irányába fordulunk a kissé megviselt betonúton. Odalent már vár minket az úgynevezett pontonhíd. Ez a szerkezet egész Európában egyedülálló, mondhatni hungarikum, és itt a Tiszán is jelenleg csak 2 üzemel belőlük. Az egyik épp ez a Tisza-Dob és Tisza-Lúcz közti átjáró, ahol az útpálya fadeszkákból épült, és kis szélessége miatt egyszerre csak egy irányban autózható. Ám a csekély forgalom mellett biciklivel teljesen kényelmes, ugyanakkor nem mindennapi érzés közvetlenül egy folyó felszínén levegő szerkezeten tekerni, szinte karnyújtásnyira a Tiszától. Innen csupán 1,5 kilométer a korábbi szakaszokhoz képest tükörsimának tűnő aszfaltúton, és el is érjük Tisza-Dob határát. A falu közepén lévő kisboltnál lefordulunk a főútról, és a helyi tűzoltóállomás, a kiskocsma és a posta mellett elhaladva célba vesszük az egykori gyermekváros területét, rajta egy különleges Andrássy kastéllyal. A parkban a parkoló mellett egyből a dombtető felé fordulunk, és néhány szebb időket is látott épület mellett elhaladva végül felcsillan valami az út végén. A Tiszapart helyett hirtelen pár pillanatra a Loire völgyében érezhetjük magunkat. Az immár teljes pompájában itt álló épület rekonstrukciója 2015-ben fejeződött be, és azóta már a sövénylabirintus is újjáéledt. Az épület érdekessége, hogy az évszakok számának megfelelően 4 bejárata van, a hónapok számának megfelelően 12 tornya, a hetek számának megfelelően 52 szobája, és a 365 napnak megfelelően 365 ablaka. És persze egy nem mindennapi panorámája a Tisza és a Tisza-holtág által határolt természetvédelmi területre. Ez a mesebeli helyszín lesz most a 20 kilométeres túránk utolsó állomása, mielőtt megtennénk ugyanezt az utat visszafelé is. Hát a kastélyparkból kiérve lassan beborult az ég. Egyébként hamarosan pár óra múlva már sötétedik is, hogy ugyanígy a gáton szépen visszakerekezünk, és visszajönk a Keszthyintei Tájvédelmi Körzetbe.